temetőben, hanem Gyergyószent Miklós főterén volt a városi pimpószentelés. A Magyar Költészet napja alkalmából diákoknak adtak elő verseket, megzenésített költeményeket a városi könyvtárban. A Gyergyói Hoki Klub bronzéremmel zárta a 2021-2022-es Erste Ligát, az érmeket a liga elnöke és menedzsere adta át a gyergyói legénységnek szombaton Gyergyószent Miklóson. Köszöntöm nézőinket április 11-én, a hírcímek után nézzük a nap híreit részletesen. Virág vasárnap a húsvét előtti vasárnap neve, a nagy hét kezdete a keresztény ünnepkörben, ezen a napon vonult be Jézus Jeruzsálembe. Gyergyószent Miklóson a virágvasárnapi egyházi liturgiának egyik legfontosabb eseménye a barkaszentelés, vagy ahogyan ebben a térségben nevezik, pimpószentelés. Idén újdonság volt, hogy a városi temető helyett a főtéren volt a barkaszentelés. Idén nem a megszokott helyen, a városi temetőben volt a barkaszentelés, hanem Gyergyószent Miklós központjában, a Szent Miklós szobornál. Vasárnap a havazás ellenére megtelt a főtér. A szertartás kezdetén Dávid György főesperes plébános szólt az egybegyűltekhez. A nagybőjt eleje óta szívünket bűnbánattal és jó cselekedetekkel már előkészítettük. Ma azért gyűltünk össze, hogy az egész egyházzal együtt lélekben előre átéljük Urunk húsvéti misztériumát, vagyis szenvedését és feltámadását. Ő ugyanis ezt a misztériumot akarta beteljesíteni, amikor fölment városába, Jeruzsálembe. Szívünk élő hitével és odaadásával emlékezünk meg erről az üdvösségszerző bevonulásról. Lépjünk mi is az Úr nyomába, hogy amint kegyelméből társai vagyunk a kereszthordozásban, ugyanúgy föltámadásának és örök életének is részesei lehessünk. Az evangélium és a közös ima után körbejárva megszentelték az ég felé emelt barkákat, majd Bátor Botond, pálos szerzetes hirdetett igét. Az egyik, amit megtanulhatunk Jézustól, hogy a mi életünkben is sokan vannak, akik különböző véleményekkel vannak egyszer így, másszor úgy, és hogy meg tudjuk tartani magunkat bizony ahhoz, belső stabilitásra, legfőképpen Istenhez való tartozásra van szükségünk. Jézus példát ad nekünk arra, ha hozzá tartozunk, akkor biztos, hogy innen is, onnan is lehet különböző vélemény, de akkor tudunk igazán biztos úton járni. Pálos rendi közösségünk, ahová tartozok, az egyetlen magyar alapítású szerzetes rendnek, Erdélyben is voltak házai, többek között Tövisen, Gyulafehérvár közelében. Ebben a tövisi kolostorban van egy kereszt, és erre a keresztre az van ráírva, ha valaki jobban szeret téged, mint én, akkor te is jobban szeretheted őt, mint engem. A főtéri szertartás mellett a Gyergyószent Miklósi római és örmény katolikus templomokban is volt barkaszentelés az ünnepi szent misék keretében. Újabb nagy károkat okozó tűzeset történt Gyergyószárhegyen. Vasárnap 22 óra 40 perckor riasztották a tűzoltókat, hogy kigyulladt egy épület a Ferenciek utcában. A nyomdának használt épület lángokban állt, de a tűzoltók meg tudták fékezni a tűz továbbterjedését a lakóházra és egy melléképületre. Személyi sérülés nem történt. Az előzetes vizsgálatok szerint a tüzet a gyúlékony anyagtól nem megfelelően elszigetelt kályhacső okozta. Lőrinc családa károsult, Facebookon kért segítséget. Sajnos az éjjel tűz ütött ki a műhelyemben. Nagyon nehéz helyzetbe kerültünk a családommal, ami a megélhetésünket jelentette a mindennapokban. Mivel én mozgássérült vagyok, sajnos bármilyen munkát nem tudok elvégezni, mint egy normál ember, de a reklámiparban nagyon jól megtaláltam a helyem. Mindig igyekeztem a klienseimnek a lehető legjobb szolgáltatást nyújtani. Szeretném ezt tovább is folytatni, írta a károsult. A képernyőn látható bankszámlaszámra lehet utalni támogatást.
A Magyar Költészet napja alkalmából diákok diákoknak adtak elő verseket, megzenésített költeményeket a városi könyvtárban. Öt magyar költő gyerekverseit gyűjtötték egy csokorba a Vaskertes Általános Iskola negyedikesei Elekes Csilla tanítónő vezetésével. 1964 óta április 11-én József Attila születésnapján ünnepeljük a Magyar Költészet napját. Ebből az alkalomból minden évben irodalmi előadóestekkel, könyvbemutatókkal, költőtalálkozókkal és verssel kapcsolatos kulturális eseményekkel tisztelegnek a magyar líra előtt. Pénteken a Gyergyószentmiklósi Városi Könyvtár is helyszíne volt egy ilyen a Magyar Költészet napjához kötődő eseménynek, amikor diákok diákoknak mondtak verseket, énekeltek megzenésített költeményeket. Az esemény főszereplői a Vaskertes Általános Iskola negyedik osztályos tanulói voltak, Elekes Csilla tanítónő vezetésével, akik az iskola kisebb iskolásainak mutattak be egy rövid ünnepi műsort. Kívülök a lomtetőre, onnan nézek szerte szét. Hallgatom a fák lehulló levelének lágy neszét. Mosolyogva néz a földre, a szelíd napsugara, mint elalvó gyermekére néz a szerető anya. Húzza cigán, húzza jobban, táncolni való kedvem van. Eltáncolom a pénzemet, kitáncolom a lelkemet. Bekopognak az ablakon, ne zúgjatok olyan nagyon. Azt üzeni az uraság, mert lefekült aludni vágy. Ördög bújjék az uradba, te pedig menj a pokolba. Húzz rá cigán csak azért is, ha mindjárt az ingemét is. Megint jönnek, kopogtatnak, csendesebben vigadjanak. Isten áldja meg kenteket, szegény édesanyánkat. Feleletet egyik sem ad, kihörpentik borékat. Végét vetik a zenének, és hazamennek a legény. 5 évvel ezelőtt volt egy ilyen kezdeményezés a könyvtár részéről, hogy ünnepek alkalmával egymásnak, osztályoknak tartsunk egy kis bemutatót. És a párhuzamos osztályunk, Dali Erika tanítónéni volt, aki a március 15-ére készült, őket néztük meg, és a Magyar Költészet napjára pedig mi készültünk. És mivel már volt egy ilyen élményünk, hogy Magyar Költészet nap, és a gyöngyszemekből szemelgettünk, és a gyerekeknek nagy érték, hogy átélik, megtanulják, elmondják, dramatizálják, fújják, éneklik a magyar verseinket, ezért gondoltam, hogy ismét jó lenne, hogy ugyanezt átélje ez a csoport is. Mert az ezelőtti 5 évvel lévő csapatunknak pedig nagyon tetszett, nagy élmény volt, és gondoltam, hogy az újabb generáció is részesüljön ebben az élményben. Kányádi Sándor, Vörös Sándor, Petőfi Sándor, József Attila és Zelg Zoltán könnyen tanulható gyerekverseit szedték csokorba a negyedikes diákok. Elekes Csilla tanítónő osztálya rendszeres vendég a Városi Könyvtárban, számos kulturális rendezvényen részt vettek már. A tanítónő elmondta, fontosnak tartja, hogy a tudást, a gyerekeknek átadott információt élménnyel társítsák. Ezeket a rendezvényeket élményként élik meg a gyerekek, ami egy életre megmarad, fogalmazott a tanítónő. Erasmus akkreditációt kapott a Maros megyei Búzás-Besenyői iskola. Az elismerésnek köszönhetően több pályázati forráshoz jut a tanintézmény. Maros megye első városon kívüli iskolája, amely Erasmus akkreditációt kapott, Búzás-Besenyőn található. Ennek az elismerésnek a lényege, hogy így sokkal több pályázati pénzhez férhetnek hozzá. Az akkreditálás alapjául egy hosszú távú fejlesztési terv szolgál, sokkal fejlettebb, mint egy rövid távú projekt. 5 éves terminussal rendelkezik, tehát nagyon jól ki kellett gondolni a tervet, az aktivitásokat, és most a megvalósítás fázisában vagyunk. A diákok és a tanárok különböző programokban vehetnek részt, ami elősegíti a fejlődésüket. Fontos, hogy ezáltal megnyílnak a kapuk a különböző cserediák programok felé is. Ahhoz, hogy egy akkreditált iskola pedagógusai részt vehessenek ezekben a programokban, bizonyos feltételeknek kell eleget tenniük. Az adott intézményben teljes katedrával kell rendelkezniük, legalább közepes szinten tudjanak angolul beszélni, és részt vegyenek különböző iskolai programokban. Ez a tapasztalat számomra elsősorban egy lehetőség, hogy megbarátkozzam az Erasmus fogalmával, többet megtudni a pályázatírásról, mivel részt vettem egy erről szóló tanfolyamon. Egy lehetőség, aminek köszönhetően másképp fejezhetem ki magam az osztályteremben, köszönhetően mindannak, amit a
kurzusokon tanultam, de ugyanúgy a résztvevő kollégákkal való tapasztalatcserének köszönhetően is. Romániában jelenleg körülbelül 300 iskola rendelkezik Erasmus akkreditációval, ebből Maros megyében 3. A Búzás-Besenyőin kívül 2 Marosvásárhelyen található. A következő 10 évben is ingyenesen használható a mobiltelefon az Európai Unión belüli utazások során. Az Európai Unió tanácsa erre vonatkozó rendelete július 1-én lép hatályba, és 2032-ig lesz érvényes. Az Európai Unió tanácsa jóvá hagyta, hogy a következő 10 évben is többletköltségek nélkül legyen használható a mobiltelefon az Európai Unión belül tett utazások során, tájékoztatott az uniós tanács hétfőn. A jóváhagyás biztosítja, hogy a roaming díjakra vonatkozó jelenlegi 2022. június 30-án lejáró szabályozás 2032. júniusáig legyen érvényes. A vonatkozó rendelet július 1-én lép hatályba. Mint ismert, az Európai Unió 2017. júniusában törölte el a roaming díjakat, azóta az európaiak az unión belüli utazásaik során ugyanolyan feltételekkel használhatják mobil előfizetésüket hívásra, SMS-ezésre és internetezésre, mint saját országukban. Többletköltségek nélkül, de csak 3 egymást követő hónapon keresztül. Ezen túl a szolgáltatók külföldi tarifatámlázatot alkalmazhatnak. A rendelet szerint a fogyasztók ugyanolyan minőségű és sebességű mobil internet kapcsolathoz juthatnak hozzá külföldön, mint otthon, ha ennek a célország mobil hálózatában megvannak a technikai feltételei. A rendelet ezen felül hatékony hozzáférést biztosít a segélyhívó szolgáltatásokhoz, és elősegíti, hogy a fogyasztók tudatában legyenek a barangolás során használt értéknövelt szolgáltatásokkal kapcsolatos pluszköltségeknek. Az Európai Bizottság adatai szerint a mobiltelefonnal rendelkező európaiak legalább fele utazott külföldre az elmúlt 4 évben. A mobilbarangolás használata mintegy 17-szeresére nőtt a roaming díjak 2017-es megszüntetésével előtti nyár vonatkozó adataihoz képest. A héten véget ér a 2021-2022-es román felnőtt jégkorong bajnokság. A Román Jégkorong Szövetség határozata értelmében csak 2 helyosztót rendeznek, a döntőben a Csíkszeredai Sportklub és a Gyergyói HK, az 5. helyért pedig a Háromszéki Ágyúsok és a Bukaresti Sztiaua találkozik. A Sportklub és a GHK között 5 pont a különbség, a Háromszéki Ágyúsok és a Sztiaua között pedig 6. A Sportklub holnap este 6:30 fogadja a Gyergyói HK együttesét. Ha nyer a Sportklub, akkor bajnok, ha nem, akkor a csapatok szerdán este Gyergyószentmiklóson újra jégre lépnek. Szintén kedden este ugyancsak 18:30 Bukaresti Sztiaua Háromszéki Ágyúsok meccs lesz Brassóban. Az Ágyúsok győzelme esetén a második mérkőzést már nem kell lejátszani. A Gyergyói Hoki Klub bronzéremmel zárta a 2021-2022-es Erste Ligát. Az érmeket a liga elnöke és menedzsere adta át a gyergyói legénységnek szombaton Gyergyószentmiklóson. Itt díjazta a szövetség szintén a 2021-2022-es szezon legjobb hátvédjét, a GHK finn kiválóságát, Matthias Haranent is. Bronzéremmel zárta a 2021-2022-es Erste Liga szezont a Gyergyói Hoki Klub. A kitüntetéseket házhoz szállította a szövetség. Szombaton a GHK otthonában Szőke Álmos, az Erste Liga elnöke, és Somogyi Attila menedzser adták át az érmeket a 3. helyen végzett gyergyói legénységnek. A díjátadón jelen volt Kovács Zoltán, a Magyar Jégkorong Szövetség szakmai alelnöke is. Nagyon köszönjük azt, hogy az Erste Ligában részt vesz a Gyergyói Hoki Klub, hiszen nem csak a légiósok, hanem a magyar válogatottak mellett a liga színvonalát is folyamatosan növelik és magasabb presztízs részre helyezik, ami számunkra is nagyon fontos. Nyilván azt is tudjuk, hogy a kettős terhelésnek köszönhetően ez a csapat, ez a keret fokozott terhelésnek van kitéve, de azt látjuk, hogy a széke csapatok mindenképpen erősítik a ligánkat. A díjátadón elhangzott, sajnálatos, hogy a megbetegedések miatt így ért véget a gyergyói legénység számára az elődöntő, s ha nem így alakul a helyzet, az érem akár csilloghatott volna fényesebben is, de a ligában számítanak továbbra is a GHK-ra, és ez a helyezés még nagyobb motiváció lehet a csapat számára, hogy jövőre jobb helyezést érjenek el.
2018 óta, mióta a Gyergyói Hoki Klub újra tagja az Erste Ligának, ez volt a második bronzérmünk, amit nyertünk. Az elsőt sajnos csak postán tudtuk megkapni, mert az akkori pandémiás helyzet nem tette lehetővé, hogy az Erste Liga vezetősége eljön és személyesen adja át az érmeket. Úgyhogy ez most különös örömmel tört el minket, hogy az Erste Liga elnöke, menedzsere és a Magyar Jégkorong Szövetség szakmai igazgatója eljött és személyesen hozták el a csapatnak a bronzérmeket. Ugyanakkor van bennünk egy jó nagy adag keserűség, meg frusztráltság, hogy így kellett befejezzük ezt a szezont. Lehetett volna ebben akár több is. Sajnos egy olyan betegség hullám érte utol a csapatot az elődöntő alatt, ami nem tette lehetővé az elődöntő folytatását, ezért kiestünk az Erste Ligából is. Nagyon sajnáljuk, mert nem tudjuk, hogy mire lettünk volna képesek. Ugyanakkor örülünk ennek a bronzéremnek, hogy ezt elérte a csapat, ezért meg is dolgoztunk keményen, és ez ad egy extra motivációt a következő szezonra, hogy mutassuk meg, hogy azért mi ennél többre vagyunk képesek. A 2021-2022-es szezonban az Erste Liga legjobb hátvédjének, a ligában szereplő csapatok edzőinek szavazata alapján a Gyergyói Hoki Klub játékosát, Matthias Haranent választották. A finn kiválóság az idei alapszakaszban 45 pontot ért el 37 mérkőzésen, ami magasan a legjobb a bekkek között. A megérdemelt kitüntetését szintén szombaton vehette át a GHK játékosa. Székelyföldön maradt a bajnoki cím, a Csíkszeredai Sportklub újra megvédte címét az Erste Ligában. A kék-fehér csapat Ferencváros elleni összecsapás sorozatának 5. mérkőzését Csíkszeredában a Vákár Lajos műjégpályán rendezték meg. A döntő párharc újabb találkozóján 5-3-ra győzött a sportklub, így összesítésben 4-1-re nyertek, és ezzel megvédték a címüket. A csíki kékfehérek a 2010-2011-es HSC Csíkszereda néven aratott diadalt, aztán a Ferencvárossal megosztott 2020-as bajnoki cím, illetve a tavalyi siker után a 4. alkalommal szerezték meg az aranyérmet az Erste, illetve korábban a MOL ligában. Ezek voltak híreink április 11-én, friss információkkal holnap is várom Önöket, szép estét, viszontlátásra!